Sok ilyen szép napot. Igen. Tánci, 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 tánci. Nem megilletődött, hogy... Tupi. Ez az. Hát fotóznak, hát ezt szereted. Pedig. Na? Tup. Nézd vissza, ott van apád is rajta, hogy a... Jó, visszanézem. Veszi át, igaz, hogy háttal van, de hát ő nem tudta elé menni, hogy mikor veszi át fele a ajándékját. Kicsit ráadok mindességről. Nem, itt Mária napja. Ja? Te videózott, Tibi. Ja? Nem? Szépen. Hogy legyen még sok ilyen szép napot. Neked legyen még nagyon sok drága jelenetem. Mit csinálj, Buki? Na majd megnézegetem ezeket a képeket. Mert még ajzék vannak, amikkel ugye mindenfele vagytok is. Na ja, végül sem megköszönöm. Tup.